Tánccal a műsorral varázsoltak karneváli hangulatot Székesfehérvár belvárosába a néptánc együttesek. 24 éve már, hogy augusztusban a Nemzetközi Néptánc Fesztiválra invitálja az érdeklődőket az Alba Régia Tánc Egyesület. Ezúttal Brazília, Kanada, Kolumbia, Indonézia, Macedónia, Szlovákia, Tajván, Törökország és a székesfehérvári Alba Régia Tánc Együttes részvételével Fehérváron táncolt a világ. Pedig már a Malom utcai táncház, ahol évről évre megtörténik a varázslat a nemzetközi folkesteken. A fesztivál részeként vasárnap folkcsembre várták az érdeklődőket. A folkestek azok a néptánc fesztiválnak nagyon fontos részei, mert egyrészt kint ugye vannak a gyerekjátszók, vannak a koncertek, vannak az előadások, a nagy színpadi előadások, de ittben ez egy sokkal családiasabb légkör. Itt a történet arról szól, hogy tényleg megismerni részletesen, egy kicsit interaktívan egy-egy ország kultúráját, táncait, a ruházatukat, a tradícióikat, egy kis kóstolót is szoktak nekünk mindig főzni, és aztán persze tanítanak bennünket táncolni, tehát abszolút, hogy úgy mondjam, fönn lehetünk a színpadon, és egy sokkal családiasabb légkörben együtt bulizunk. Nekem ez most az én személyes véleményem, nekem a fesztivál arról szól, amikor egy afrikai lány, egy dél-amerikai fiúval mondjuk magyar zenére táncol, vagy bármi. Tehát itt is nemrég volt az előbb, hogy egy macedón fiú zongorázott, körülállták a törökök, és énekeltek együtt. Tehát nekem ez a fesztivál a kapcsolatokról szól, az emberi kapcsolatok. Minden este 3 együttes mutatkozott be a Malom utcai táncházban. A nagy teremben a kolumbiai és a tajvani együttes tanította táncolni a közönséget, az udvaron pedig a brazil, a kanadai, a kolumbiai, az indonéz, a macedón, a szlovák, a tajvani és a török zenekarok húzták a talpalávalót. A brazil táncegyüttes Maranhão központjában működik. Látványos táncok, felpezsdítő ritmus és sokszínűség. Ez mind jellemzi a táncosokat. A mi csoportunk Maranhão-i táncegyüttes, a kultúránk nagyon színes, rengetegféle tánc létezik. Mi egy alternatív csoport vagyunk, hiszen bár lehetetlen egy-egy táncot bemutatni, mi arra törekszünk, hogy igyekezzünk minél több táncot megragadni és bemutatni a közönségnek. A történet, amit elmesélünk, egy borjúnak a története, ami az ő táncos csillagát keresi, ezért többféle helyre látogat el. Azt is kiemelném, hogy Brazília egy hatalmas ország, és itt minden régiónak megvannak a különböző kulturális szokásai. Ez igaz a népviseletre is, vagy például az étkezésre. Nálunk egy dolog az állandó, ha az ételekre gondolok, a rizs babbal és hússal. Ezt egész Brazília szereti.
A fejóáda egy híres étel, amelyet egykoron a rabszolganegyedekben főztek, onnan indult hódító útjára, és már a Brazíliában elterjedt, mindenki nagyon szívesen fogyasztja, szereti. Ahonnan mi érkeztünk, Brazílián belül különleges helynek számít abban a tekintetben, hogy földrajzi adottságainak köszönhetően, mivel ez egy sziget az Atlanti-óceán öblében, Maranhóban nagyon sok halat és rákot esznek az emberek. A viseletünk, ruhán kapcsán kihangsúlyoznám, hogy ezek közül sok darab kézzel készült, egyedi ruhák. Vigyázni kell bennük az esőre vagy a nagyon erős napsütésre, mert nagyon hamar tönkre mennek. De hordunk olyan ruhákat is fellépéseinkhez, amiket például madártollal díszítettünk. Nos, ezekre még jobban kell figyelni, mert még sérülékenyebbek. A tájvani együttes küldetésének tekinti, hogy Tájván táncművészetének szépségét megismertesse az egész világgal. Az Ifjúsági Táncszínház társulatának másik fő célja az utánpótlás nevelése, ugyanis azt is szeretnék, ha minél több ember kutatná, művelné vagy csak élvezné a táncművészetet. Táncaink, zenéink mind az ősi kultúrát jellemzik, és az akkora jellemző gyökereinkhez, életmódunkhoz nyúlnak vissza. Ha nézzük a viseletünket, ruháinkat, az látható, hogy igen színesek. Ez tükrözi a tajvani kultúra sokszínűségét is. Nagyon sokban különbözik a gasztronómiánk, az ételeink az európai ételektől. Számos módja van ételek készítésének. Mi egy speciális tésztát hoztunk magunkkal, amivel szeretnénk majd megismertetni a közönséget is a mi esténken. Olyannyira készültünk erre az utazásra, hogy ezt a legyezőt is ide terveztettük. Ez levélforma, ami a legyező látható, azt eredetileg is idős hölgyek használták arra, hogy hűsítsék magukat. De a levél túl törékeny, sérülékeny, ezért elkészítettük ezt műanyagból, úgyhogy rajta a ránk jellemző színek tükröződnek vissza, valamint szerepel rajta a felirat, amely két nyelven is olvasható, hogy itt Magyarországon is értsék. Innen Debrecenbe megyünk tovább, és úgy gondoltuk, hogy egy ránk jellemző tradicionális dologgal készülünk Magyarországra. Hétfőn a szlovák, az indonéz és a török tánccsoport mutatta meg népük jellegzetes mozdulatait, lépéseit a látogatóknak. A táncegyüttesek most már népviseletben szerepeltek a közönség előtt, saját zenekaruk pedig kísérte a koreográfiákat. A szlovák csoport táncai, zenéje sokban hasonlít a magyarhoz.
A szlovák népviselet nagyon szép, nagyon sok színes, és minden regionban más. Egy picit. Más szoknyák, más nádrág, más blóz nálunk. Nagyon szép temperamentus gömörű táncok vannak, szépen danolunk, és fiúknak is vannak szép dalok. A zenészek nagyon egyformák, gondolom, mint itt Magyarországban. Nagybőgő, akkord, vagy harmonika, és hegedű, igen, brácsa, cimbál. Vannak húsételek, zöldségételek, mindenfélű. Az megint olyan, ahol laknak, mindenkinek ott van valami olyan regionális. Mindenkinek tudnak főzni a regionális ételeket. Csináltunk egy vaddisznó pörköltöt, kenyérvel lesz, és hoztunk párenyicát, ez olyan tipikus Szlovákia sajt, füstölt sajt, nagyon finom. Nagyon érdekes itt találkozni ennyi sok kultúrával, mert mink is látunk, hogy hogy néznek ki, mit táncolnak, mit csinálnak, beszélünk, bulizunk együtt, nagyon-nagyon jó. Az indonéz tánccsoport különleges zenéje és mozdulatai álmulatba ejtették a közönséget. A díszített ruhákban igazi színfoltjai voltak az estének. A táncunkra jellemző, hogy nagyon földközeliek, nem szoktunk ugrálni, vízszintesen felfelé mozogni, mert a mi filozófiánkban a föld nagyon fontos. Minden régióban más és más hangszerek vannak, a ritmus általában egyenletes, főként ütős hangszereken zenél a zenekar, de előfordul más is. A ruhákra csak úgy, mint a hangszerekre, az jellemző, hogy minden régióban más és más. A fejünkön nagyon sok dísz található. A ruhánk általában kézzel hímzett, de tele van díszítésekkel, gyöngyökkel, csipkével, színekkel. Gyakran van benne batik, amelyben mindenféle minta található. Nincsenek konkrét szettek, összeválogatjuk a ruhákat, de mindig valamilyen elgondolás szerint. Az ételeinkre jellemző, hogy nagyon sok fűszert használunk, mindenféle íz van, édes, erős, sós, savanyú, de a legjellemzőbb az erős és a sós. Gyakran ezek egyszerre is jelen vannak. Abban, amit ma megkóstolhatnak a vendégek, különféle zöldségek vannak, liszt, amelyet tapasztásra is használunk. Általában az európai emberek számára furcsa ez az ízvilág, szeretnénk, ha az eredeti indonéz ízek tetszenének a közönségnek. Ez a fesztivál nagyon jó, mert nekünk ez egy nagyon nagy rendezvény. Sokan vannak itt, és mindenféle korosztályt érint. Hasznos tapasztalat ez nekünk a jövőre nézve. A Taiwani Youth Taipei Dance Theater, ifjúsági táncszínházi társulat elkötelezetten törekszik a fiatal táncosok és a koreográfusok kinevelésére, a magas táncművészeti színvonalú alkotók felkeresésére, ezt láthattuk Fehérváron is, hiszen szeretnék, ha minél több ember kutatná művelni, vagy csak élvezni a táncművészetet. Küldetésüknek tekintik Taiwan táncművészetének szépségét megismertetni az egész világgal.
We're from Taiwan. Táncosként nagyon fontos, hogy sokat gyakoroljunk. Egy nap 6-8 órát is táncolunk, hétvégén pedig még ennél is többet. Úgy gondolom, hogy aki számára a tánc missziónak, ezt szenvedélyesen kell csinálni, hogy büszkévé tehesd magad a színpadon, és megmutasd tehetségedet. Nagyon fontosnak tartom, hogy ebben a felgyorsult világban megőrizzük őseink kultúráját, és ezért mi otthon és fellépéseink során szerte a világban mindent megteszünk. Számunkra megtiszteltetés, hogy bemutathatjuk ezt, a magyar emberek is megismerhessék hagyományainkat, és ez a Székesfehérvári Fesztivál kiváló alkalmat nyújt erre. A Délszláv Megdán Népi Egyesület célja, hogy bemutassa Macedónia népzenéjét, néptáncát és népviseleteit egyedi, művészi módon. Vezetőjük Petár Stojcevski etnológus, aki egyben az Egyesület elnöke és művészeti vezetője is. Az Egyesület saját zenekarra rendelkezik, professzionális művészeti akadémián képzett zenészekkel. Nagyon szeretjük saját zenéinket és táncainkat. Az egész csoport nagyon élvezi a néptáncot. Szeretnénk megmutatni a délszláva macedón kultúrát a világnak, mert számunkra ez egy olyan küldetés, ami meggyőződésünk szerint jobbá teszi a mindennapjainkat és az ünnepeinket is. Táncházi estéken fontos szerepet játszanak a táncegyesület önkéntesei, akik természetesen maguk is az Algarivia táncegyüttes tagjai. Neyfeld Nóra a fehérvári versünynep idei győztese, aki táncosként is különleges tehetség, és családi indítatása elkötelezettsége okán is örömmel segíti a fesztivál résztvevőit. Nekem ez az egész, ez a családomtól származik, mert én gyakorlatilag ebbe születtem bele, itt nőttem fel ezen a fesztiválon, és Minél többet vagyok itt, minél több év telik el, annál jobban hozzánő ez a szívemhez, és egyszerűen nem tudom elengedni, szóval, hogyha én kirepülök Fehérvárról, akkor is vissza fogok ide járni. Ma este az arcon tökéletes mozdulatok, fergeteges buli, elhozták nekünk Kanadát a táncosok, akik szerda este elképesztő hangulatot varázsoltak a táncház nagy termébe. A
amit először bemutattunk itt a közönségnek, az egy különleges utazásról szól. Amikor is hajóra szálltunk, és Quebecen belül utaztunk, ezt itt vittük színpadra, itt a táncházban. Nagyon jól éreztük itt magunkat, örülünk, hogy a tánc mellett a gasztronómiánkat is elhozhattuk. Egyébként a magyar táncok közül is ismerünk már néhányat, otthon is tanultunk párat, de csak ilyen alaplépéseket. Nagyon szeretek táncolni, ez mindig öröm, még ha kevés fiú is van a csapatban. Kanada mellett az Estházi gazdája Kolumbia volt, az együttes mesélt híradónknak a kultúrájukról és arról, milyen megható és egyben figyelemfelhívó táncot hoztak el nekünk Székesfehérvárra. Nagyon szerettük volna megismertetni a közönséggel azt a táncot, amely a feketék, a fehérek és az indiai gyökerek összetartozásáról szól. Szerintem ez nagyon fontos. Mi ezt hoztuk el ide a magyaroknak. Emellett hoztunk ételeket, italokat. Kánilászónak hívják azt az alkoholos üdítőt, amit hoztunk. Búzából, többféle fűszerből rakták össze, de a magyar ételeket is megkóstoltuk. Hasonló ízeket tapasztaltam egyébként, mint Kolumbiában. Köteles Kata Diana táncos szerint a táncházban zajló programok mindig feltöltik az embereket, így volt ez az elmúlt 3 napban is. Minden együttesnél megtalálható ez az energia, ami így magával ragadja az egész közönséget, nem csak a táncosokat, mindenki szerintem feltöltődik, jól érzi magát, most is halljátok, hogy nagyon jó a hangulat, mindenki tapsol, szóval mindenkinek csak ajánlani tudom. Volt a tapasztalat az elmúlt napokban ez az energia? Nem csak az elmúlt napokban, az elmúlt években is, minden évben, igen. De hát, a kolumbiai csapat részéről szerintem az egyik legenergikusabb csapat, akivel az évek során találkozhatunk. A királyi napok idején tehát újra együtt táncolt a világ. A fellépők vidám és színes forgatagot varázsoltak az estékbe a folkest keretében. A hagyományokhoz hűen a nemzetközi csoportok látványos műsora után a közönség is együtt robhatta a táncosokkal.